Egy videós legjobban a feliratkozásra tudtok támogatni, ezért kérlek ne felejtsétek el azt az egy kattintást. Köszönöm. Sziasztok, Hagyma vagyok, és ahogy említettem, megérkezett a Minecraft játékunk Skodériával második része, remélem élvezni fogjátok. Szerintem elég jó lett és izgalmasabb is, mint az első, úgyhogy vágjunk is bele. Nem lesz baj, csak futkos szerintem. Elvinnem ide ásót, egy kicsi ásót, jó. Emeljük a sivatagba. Fölültem a ló tetejére. A nyerget is eldobtad? Nem. Valamit kell csinálni a lóval, tehát így... Mennyi creeper van itt, nem hiszem el, a tölgyfák vonzák őket. És ide becsaltam kettőt rögtön. Ne robbanj itt nekem, leamortizálod a környéket. Oké, kidőlt. Nem dobott semmit az aljas. Itt a haverja is. Hopp, majdnem ez kidőlt. Itt morog, vagy nem tudom mit csinálni, nem morog. Fúj, de hoztam egy creepert. Elcsalom innen, nehogy. Nem lehet, hogy ezt etetni kell sokáig, hogy rá tudjam rakni ezért? Nyerget. Nyerget? Hát nagyon jó a kérdésed. Nem tudom a lóval mit lehet csinálni, de valahogy meg lehet szelíteni, azt tudom. Most rajta ülök. Az is jó, ha ülsz rajt szerintem. Attól is... Attól is valahogy megszelídül egy idő után. Akkor üldögélek itt. Ja, most már ilyen szívecskék jönnek föl. Na, az a lényeg, hogy szeressen. Ha a lovat se szeret, akkor semmi. Megsimogatom a bukóját. Mert én két darab vizet begyűjtöttem. Mi ezt... creepert közbe. Lehet, hogy ez év vonza őket a tölgyfaerdőm. Hát ez kész. Ez ilyen pejló, amit inket találtam kezed el. Igen, ilyen fura. Ez egy színe van. Itt van, találtam egy csirket, ezt lekaszabolom, hát hogyha lesz neked nyilvessződ belőle. Bár most nincs már nyilad, mi? Nincs sajnos. Aha! Na mi a cheesy jó? Aha, értem, ráülsz, és akkor meg lehet nyitni egy ilyen kis izét. Meg lehet nyitni egy ilyen kis menüt a lónak, amikor fölültél, és rá lehet rakni nyerget. Aha, és akkor rárakod a nyerget, és akkor onnantól már barátok vagytok, és tudod irányítani. Jaj. Többé kevésbé. Úristen. Na, újra visszatértem a bányánkba. Megtaláltam, úgyhogy jó volt a... Vannak a fákjáink is, még mindig. Úgyhogy mehet tovább. Ott bányászgatsz? Igen, egy pár homokkövet ki kell szednem, mert elfogyott az összes. Én meg mint Clint Eastwood vazeg. Mit csinálsz ott közben? Lovagolsz össze-vissza? Próbálok hazamenni. A lónak viszont kell csinálni valami karámot addig, mert ez elkóbászol. Kéne csinálni még egy nyerget, mindjárt megnézem, hogy mi kell hozzá. Nyerget? Lehet kraftolni? Hát biztos lehet, gondolom. Hát... Szerinted nem lehet nyerget kraftolni? Általában én úgy emlékszem, azt ilyen találni lehet, de lehet, hogy... Leestem a ló hátuljáról. Már mint a hátáról. Hagyma, moved wrongly, azt írta a szerver. Mert belevezettem a lovat a vízbe. Menj innen ki! Menj ki! Ez egy kalandos út lesz már, én érzem. Meg ha messze jártok még. Nem tudom hol járok, de a ló menjen ki a vízből. Igen, még a végén rage-elni is fogsz itt a lóval. De most ott nyomorulok, nehogy meghalljon nekem. Hát hogy nem lávában van, úgyhogy nincs olyan nagy gáz talán. Jó. Jöttem. Okay. Nem tudom, merre kell hazafelé menni. Koordináták? Megtalálom biztos. Ja, ezt mondta az, aki elhalt a sivatagba is. Na, mennyi homokkövet sikerült bányásznom, hadd nézzem. Ah, 15 vacak homok. Itt olyan helyen járok, ahol... Hol? Miket látsz? Most kezdte el betölteni a textúrát. Úgyhogy erre biztosan nem.
lóval hegyet mászni se nagyon lehet. Arra is hát, rá. Nem, az se illik. Rá kellett jöjjek. Jelen 20 egyébként a sziklás területen. Na megvanjuk. Itt fölmentem ilyen nagyon magasra, és így körülnézek, és akkor így látom nagyjából, hogy mi a helyzet. Mondjuk... Még nagyon előrébb nem lettem egyébként. Messze lehetsz még azért, vagy már azért közel? Hogy érzed? De figyelj, véletlenül nem csináltál egy rohadt nagy izét, oszlopot a mi kertünkbe? Oszlopot? Oszlopot hát ilyen, talán ilyen, nem. Ilyen tornyot. Igen. Egy tornyot csináltam, de ilyen nagyon egyes tornyot, mint régen csináltunk, olyan nincs. Nem, egy ilyen, mint egy 8x3, vagy 8x5-ös, vagy ilyesmi. Hát egy tornyot építettem már homokkőből, ami nagyobb már, majdnem akkora, mint a szikla. Kb. Meg kell, hogy állapítsam, hogy a ló az erre a szigetre, erre a Dimbes-Domus szigetre nem feltétlenül a legjobb utazási módszer. Viszont nem a legrosszabb, tehát annál jobb, hogy gyalogoljak. Aha, gyorsabb azért gondolom. Ő, mindjárt megmutatom. Mindjárt otthon vagyok. Mindjárt hazaérek én is, még egy kicsi homokkövet szedek ki, ne kell visszajönnöm. Ja, többet soha. Én is kiszedek egy párat, most csak a homokkövet szedem, a homokot nem. Bányánál vagy? Aha, dolgozz. Azt mondja, 52 homokkő, én azt úgy értem. Kicsit várok, hogy betöltse izét. Lehet, hogy majd össze kéne egyeztetnünk a beállítását a Minecraftnak, mert lehet, hogy, mert én visszavettem ezekből a dolgokból, és lehet, hogy a betöltése összefügghet. Olyan full nagy látótávolságot hagytál esetleg, vagy? Lehet. Mert az, az ugye a szerver miatt rosszalkodhat. Egy... Sivatagi nyúl. Sivatagi nyúl. Hú, már megint esteledik, nem hiszem el. Még vagyok a bányába. Megyek is hazafele. Végeztem a mai műszakkal. Tökéletes, de hol lehet? Már sivatagban vagy egyébként? Igen. Hát én már mindjárt kijövök belőle. Ja jó. Ja itt ne. Vannak a izék. Oszlop. Azt nézem, hogy látlak-e valahol. De még nem. Na ott vagy, látlak. Láttam, ott ugráltál. Tűne mögött. Ó, oh, hogy hívják a lovadat? Pista. Pista. Gyere! Gyere, nézd meg! Várjál, leszállok király, róla csak valahogy. Sötét van. De lebökök egy fákját. Pista ilyenkor megy magától, elfele? Igen, ülj rá gyorsan. Jobb klik, vagy hogy van? Uh-huh. Pista engem nem utál? Nem tudom. De utál engem. Tényleg? Nem, már nem annyira. Már nem. Próbálj hazamenni, hogy milyen gyorsan megy. Hát ez nagyon gyors, te is ugrani is tud meg minden. Uh-huh. De kicsit még bokros. Hú, de ide jó ide, erre a részre, a sivatagra is jó lesz átnyargalni. Hogy bírja a HP-ba az ereszkedést? Te sérülsz, legalábbis én úgy vettem észre. Learaszolok itt, ez nem olyan vészes. Hol fog lakni Pista? Hát igen, ez egy nagyon-nagyon-nagyon nagy kérdés. Megpróbálj bejárni vele a lakásba, egyelőre nincs jobb opció itt este. Nem fér szerintem be. Nem, nem fér be Pista. Várj, homokból építek neki ide egy karámot, ide balra, mit szólsz hozzá. Oké, kettő magas legyen, aztán akkor már jók vagyunk. Akkor majd ide valahova betervezünk neki egyet oldalra, ide a bánya mellé, oda úgyis egy ilyen kis kiegészítő épületrendszert terveztem. Bevegyek Pistával. Ne felejtsük el kiütni Pistának ezt a rámpát itt hátul, mert simán kimegy rajta majd. Vagy azt is emeld meg egy szinttel. Nézd, Pistának lesz vize is itt a sarokba. Ennyi. Hogy szállok le Pistáról? Épp. Mint a izért irányítanat, mint a hajó. Akkor itt kibújok, aztán dolgozd be. Na, hát ez igen jó lett. Innen meg nézd meg, micsoda jó, az ablakból lehet látni Pistát, ugye, hogyan van. De vad, Szimbi, hozok neked egy kis izét. Zabot, mi? Zabot, igen, mert ő azt szeret. Tök jó, hogy pont ott van az ablakunk, és pont Pistára néz. Be tud menni hozzá egy zombi is, mi? Csász vele? Mit jön? Én semmit nem csinálok vele. Mit csinált a Pista? Bebuggoltad valahova, nem? Lehet nem szereti a homokot?
Nem tudom, de... De ez... Döljünk le, hogy legyen nappal. Megnézzük, hogy viseli a első éjszakáját, Pista. Oké, csak elültetek meg. Életlenül felszedtem pár magot. Itt sokan meg kell növelni ezt a izét, ezt a kertnagyságot szerintem. Az ültetvényt? Más ütöttél kenyeret belőle, vagy még nem? Nem. Nálam is van egy csomó, 31 van. Oké, jön egy pár kenyér. Azt hozok, tudtad, hozok hogy földet. Így, ha felfogod a stacket, akkor... Akkor ha a bal klikket nyomba tartva rakod be a workbenchbe, akkor így elosztja egyenletesen igen, a kettő, kockát. Ketté osztva a cuccokat, igen. Sőt, hogyha több rublikába húzod így bal klikket nyomva tartva, akkor ahány rublikába húztad, annyi felé osztja el pontosan. Tényleg? Aha, tehát itt olyan egy lépcső, ugye ilyen lépcső alakba kell rakni a köveket, és fogsz egy 64-es, aztán így rádörzsölöd. És akkor elosztja úgy, ahogy kell. Ha egy búzám maradt még. Ó, fonáltól van egy tollunk is. Még van 26 mag a ládikomba, hogyha veteményes növelsz, vagy ilyesmi. Itt a bré. Ahol találkoztál újra ős ellenségeddel. De ide jön! Ah. Hát igen. Felrobbantotta a fél ültetvényünket! Láttam minden távolról. Éppen ráfordultam az eseményre. Hát ez egy szomorú dolog. Hogy nyomorodjon meg? Biztos nem volt ilyen agrár beállítottságú. Megsértődött, hogy Bree-nek hívtam. Ez meg simán lehet. Inkább erre gyanakszom. Homokkő. 64 homokkő, meg egy csirkehúsom is van itt. Na. Mindjárt meg lesz az oszlop. Na, már tudok csinálni tetőt neki. Na, innen leesek, már meg is halok szerintem. Hát szóval itt vagyok fönn a torony tetején már. Aha. Ez miért esel le? Oda ne lees. De ha véletlenül mellé lépek. Megesik ez. Hányszor hallottam én már szörnyet így építkezése. Na. Ez rendben van. Akkor most hogy jövök le? Ott van a oszlopom. Hoznom kell egy csomó tölgyfát. Ültetnem egy vágok fát. Még ültetnem is kell utána egy párat. Miért nem nő ez a szerencsétlen nád, vagy mi ez? Lehet, hogy aztán ott valamiért nem jól érzi magát, de hát mióta van meg nekünk? Egy éjszakát húzott ki eddig. Uh-huh. Hát még adjunk neki egy kis időt. Nem tudom, nem kell neki homok? Talán nem. Itt van agyag is, téglát is tudunk csinálni. A tóba van agyag, most láttam. Az nem tudom, hogy jó-e vagy nem jó. Na úgy, szerintem ez most... Oké, na. Vágtam az összes tölgyfánkat. Mi van, azt hiszem a bányában is egy kis tölgy. Hú, ezt lehet elrontottam egyébként. Már mi volt? Hagynom kellett volna egy vízcsíkot. Nem? Mindjárt nézem. Mégis négy blokknak kell egy vízcsík. Ha víztől négyre csinálod, akkor négyre? Azt hiszem négyre kell. Hát akkor kibontom az utolsót. Ja. Mondjuk az utolsót most még eléri a másik oldalról elvileg. Ja tényleg. Jó, hát akkor oda nem rakok. Nem tudom, a kövön átmegy, de úgy néz ki, hogy átmegy. Itt robbant fel a... Erről nem beszélünk. Ez kétféle kőből van, várj, ez nem jó így. Ja, ide használtuk a... Nem tudom mi ez. Ezt föl se tudom törni, vazeg. Ez milyen kő ez? Hát kapával nehéz. Ezt 10 évvel lehet csak csákánya. Ja. Már kapával tudod régóta? Kőbányászatot. Ütenem kell egy kis...
Törzs csemetét. Ó, oh, egy alma. Találtam egy csomó almát, azok tök jók lesznek, majd azokból lehet vagy aranyalmát csinálni aranyrudakkal. Nem ettem van már meg. Egy aranyalmánk egyébként. Azt találtad, vagy csináltad? Mm, bemond a táskát. Itt majd még körbenétek, hogy esik-e még ilyen. Tudsz, ide is lehet ültetni. Leültessünk akkor. Tölgyest. Úgy, ezt megcsináltam, nagyon jó, és akkor kell a vetőmag, annyit elnyomok, amennyit tudok. Csinálunk tetőt. Megnézem, bent van-e még vetőmag. Ú, már nőtt a izé. Akkor azt leszedem a tetejéről, már? És aha, és oldalra rakom. Gondolom az úgy sokkal többet fog menni. Persze, menni. Persze, az megéri. Már most is leszedni ilyenkor. Hova tettem, ha... Itt van akác csemete is. Kell neked ilyen? Akác csemete? Belerakhatod a ládikóba, majd a akácfát kell ültetni, akkor hát a ládikomba kell, hogy tudom, hogyha kell majd. Oké. Okay. Hát nem sikerült kivágnom, mert nem tűnt el. Maradt még benne valami élet. Kioltom. Megint most... nőtt dinnye. Na most azért már nehezen tudnánk éhen halni, nem? Lassan a csirkéket is szaporítani kell, mert megint megnőttek biztos. Most okay. Mekkora játékosok leszünk itt, mi? Ja. Na megnézem ezt a izét. Hol lehet bemenni ebbe a... Hát ebbe még nagyon nem is lehet bemenni, csak fölmászni itt a másik oldalon. Még csak egy cső igazából. Igazából még csak ott tartok vele. Megyek fel a tetejére. Nem megyek le az aljára, meg sem kell háztatni anyagot. Szedek még izét, én is, magot, és elkezdem ezt... Durván fejültetni. Kidobjam neked? Aha, akkor megyek. Mert beültettem ezt az egészet. Ja, mert ide rakom. Hol is vannak a magok? Itt van, ez az. Megnézem Pistát. Ott van a ültetvényen, oda dobtam 60 vagy 26 magot. Most a lónak is tök jó hangja van. Itt a, ezen az oldalon a portál morog, másik oldalon meg a Pista. Nem is tudom, melyik a félelmetesebb. De van, hogy egyszerre lehet hallani, az a legjobb. Pista a harci mén. Azaz. A kettő együtt olyan, mint valami zombi ló. Van olyan. Oké, leraktam ezt a sok izét. Annyi, úristen, mennyi vetőmagunk vagy izénk lesz. Nagyon sok. Nagyon jó, hál' Istennek. De még szerzek magot. Teljesen belelendültem ebbe a gazdálkodásba. Az agrár cuccba. Hát. Igen, ez tök jó. Igen. Saját urunk leszünk itt, nem lesz itt ilyen hiány a kajából végre. Na. Ez lesz az izgalmas részám. Tető. Na úgy, nem tök jó belátni Pistához is. Majd valami rendes karámot is akarok neki csinálni. Kerítést csinálok. És akkor abból megfelelően szépen neki. Ó, nem már elfogyott a földem. Ilyen szégyen esett meg. Micsoda? Elfogyott a földem. El kell raknom fát szégyen szemre. Talán van otthon. A föld az ilyen nagyon szuper jó állványozni. Oké, van 51 föld itt, meg talán van föld a bányába is. Egyébként itt oldalt, ahol a bánya van, oda terveztem ilyen izéket, ilyen kis épületeket, ilyen pajta jellegűt, aminek nagyobb ajtókat rakunk, aztán oda lehet mindenféle állatokat bepakolni majd. Istának is ott tök jó helye lesz. Ha találunk ezért falut, akkor azt a falut át lehet költöztetni szerinted valahogy? Hát falusiakat ide lehet húzkodni, toloncolni. Mindenféle trükkel, hogy beleültetjük csillébe, azt ide gurgatjuk, meg árkotásunk nekik, azt a vízzel lefolyatjuk őket, meg ilyen trükkökkel ide lehet őket hozni. De lehet, hogy érdemesebb inkább csinálni egy utat a falusiakhoz, aztán akkor mindig átmenni, ha valami onnan kell.
tőlük. Vannak falusi lányok. Hát azt még nem láttam, látod. Így a való világban vannak, de így. Miért is jöttem le? Valamiért lejöttem. Ja, leesett a baltám, mi? Nem a legyi blokk. Tényleg félelmetes itt, ahogy Pista hangja, meg néha pókot is hallok. Van olyan, hogy csontvász harcos, amelyik lovagol pókon. Tényleg. Aha. A sárkányt kell majd megnéznünk. Hát ja, az. Nem tudom oda milyen út vezet, de valahogy azt hiszem úgy van, nem tudom, az követelménye az alvilág, ahol jártunk. Ott van valami nagy kastély, valami. Igen. Ott is kell valamit produkálnunk majd. Lehet, hogy az a kulcsa talán az izének, hogy eljuthassunk oda a pokolba, a sárkányhoz. De majd így is akkor kiderítjük majd ezeket. Ezekre a kérdésekre választ kerítünk majd a live-okba. Megkérdezzük az okosokat. Na, messze, messze jársz? Itt vagyok már, csak szedtem még egy izét, magot. Bunyhatunk egyet, nehogy. Ja, jövök. Mi ez már a csontvász harcos hang? Lehet csak Pista volt. Hát lehet. Elképzelem. Azt mondja, most nem pihensz, mert szörnyek vannak a közeledben. Király, akkor ki kell valamit. Hát most felveszem a páncélomat, mert páncél nélkül mászkálok. Itt majd egy szörny, te átjött a kapun. Milyen fajta? Hát honnan tudja. Hol látod? Itt van jobbra lenn. Ez az a zombi malac ember lehet? Hát meg nem kéne, tudom, meg kéne de bántanunk, nem? Nem kéne bántanunk. Hát úgy, itt van a lakásunkban egy szörny. Meg kéne bántanunk. Meg kéne ölni. Kinyitsam ezt. Ez többen vannak ezek, nem? Vagy csak egy? Gyere gyorsan, hogy a haverjai jöjjenek. Mert szokták mondani, hogy ezek jönnek. Őstül. Gyorsan aludjunk. Most elment. Na, ezért ne zárjuk le a kaput. Hogyan? Megszüntetni? Kiüssem az egyik obszidiánt. Ja, hogy eléje falazni. Igen. Nem mondasz hülyeséget. Az akkor kibontjuk majd, akkor kiömlik belőle egy csomó, mi? Az a nem tudok rakni, mert elfogyott. Lehet, hogy el is némult. Viszont most már lehet aludni. Ez tök jó. Jövök már. Így biztos, okay, hogy nem jönnek át, szerintem. Hát azt tudni, most befalasztad. De még morog, még működik a kapu. Milyen nagy fák lettek itt. Júj, jaj! Mi volt ez? Hát zaj, mi az anyám lett volna? Ez a mocskos szemét. Ó, te szegény, itt mezőgazdászkodsz és mindig letarolják neked. De miért ezt? Miért ezt kell letarolni? Nézd, én is pekhes vagyok, ültettem egy töltyfát, ez benőtte a tornyomat. Mehetek fölre. Francba. Most itt lehet egyébként egy ez a legaljasabb élőlény egyébként, mert mindig lebontja a házakat. Szervereken ezzel szoktak régebben még így védett házakba is betörni. Oda csalták a creepert, ezt felrobbantották a ház, mert ez fele eltűnt a védett ház. Ez egy tök meg el is tűnt. Ahó. Na de van dinnye magom. Lesz tökünk. Egyébként tököt is lehet találni valahol. Na nézzük, hol tudok még fölmenni erre az objektumra. Ezek a fák is úgy bírnak nőni, hogy van a sima fa, amit ki lehet vágni, meg van, amit nem lehet simán, hanem föl kell rá mászni. Na, hogy egy ilyen nőtt ide. Talán sikerült kiirtanom.
Na, jó van, most már jó lesz ez a fa. Hűtöm minden, aztán meg is vagyok. Én meg közben csináltam kerítést. Istának? Nem is tudom hova, hol nem zavar téged Pesta? Vagy hova rakjam a kerítését? Hát igazából ide, ahol most a Pista lakik, itt körülbelül idáig kijön majd egy ilyen kocka alakú épület. Hogyha mondjuk itt lakna a cukornád körül, itt jó. Valahogy itt mondjuk a cukornádtól egy... Meddig jöhetek el kb? Hát nem tudom. Kb a torony vonaláig kijövök, vagy talán egyel kijebb, nem tudom. Hát akkor csináljuk azt, hogy inkább hozok földet ide, ezt megtehetem, és csináljuk ide a vízre. Pistának jó, helyett. Akár ezt a szigetet is bevonhatod, ami ott van. Ja. Vagy még nem tudom, hogyan alakul itt a dolog. Na most már kipogozódott legalább ez a tornyom a fából. Na, én is összefuthatok még creeperrel itt fönt is. A toronyban jó sötét van, lehet, hogy ott is van már creeper. Belül, mindjárt is nézem. Hát remélem nem. Nem lenne kellemes. Gusztustalan fajtája. Ja nem, raktam bele fákját, rutinozoltam az aljába, jó van. Helyes. Okay. Na, akkor most már mehet tényleg a teteje. Csinálom még kerítést. Kerítést nem tudja átugranni a ló szerinted? Nem, mert az másfél blokknak számít a kerítés. Úgyhogy az jól bírja az ilyesmit. De rossz így nem kreatívba ilyen magasan építkezni. Nem kreatív. Ez tényleg azt a izét szoktad, mi? Ja, már akkor az építős videókban mindig röpködök. Itt is lehet egyébként röpködni, legálisan. Van valamilyen szuper szárny, amit meg lehet szerezni, de nem craftolható, hanem valahogy hozzá kell jutni, valaki kell érdemelni. De nekünk lesz olyanunk is, nem? Röpködünk. Igen, is. Hát én elsődleges mondjuk a sárkányra lennék igazán kíváncsi. De tudom, hogy az még nagyon meg. Valószínűleg. Igen, és akkor kell egy kertkapu nekem. Megvan a receptje kertkapunak. Jaj, majdnem leestem, rossz gombot igen. Nyomtam. Közben altabolgatok, hogy lássam, mit. Ja, közben panaszkodtam, hogy kevés a két monitor, egyik haverom felajánlott egy harmadikat. Hú, az fasza. Most helyet kell biztosítanom az asztalon neki. De azt lehet, hogy így állítva fogom a chatnek használni majd live-ban. Na jó, tehát akkor gyere Pista. Na, azt innen föntről megnézem. Ez így jó lesz ilyen fős a kamera állítva, hogy tereled Pistán. Ja, nem tereled, de lovagolsz Pistán. Nem férek ki. Két egység Pista ajta. Azért ez lehet erről kalapálni. Ja, azt mondom nagyképp, hogy így lóról bontod a kerítés csákány a lovokot. Ez egy kemény meló. Na, megnézzük el, nem hogy... fér be, nem fér be, nem érted, hogy nem fér be? Akkor tudod, mit tudsz csinálni? Beugrani. De ha beugrott, akkor... Na, majd megnézzük. Hát egy kis ugrik. Tudsz még egy kerítést húzni rá. A tetejére? Aha, azt lehet így növelni, elvileg. Elvileg az megoldható. Szegénynek nem lesz túl nagy helye. Ja, hát ja. Ezek még a csirkék azt mondhatják, hogy nekik jó soruk van, mi? Betonba. Van el csirkéink. Na. Hoppa, ilyen nincsen. Pont annyit hoztam fel, amennyi kell. Nagyon helyes. Úgyhogy nem számoltam. Viszont homokból nem hoztam fel annyit, de lehet, hogy még van a zsákomba. És van. A portál hangok.
vannak itt. Na, akkor most jön a teteje. Ezt meg tölgyfából kéne megcsinálnom. Lehet, hogy a portát valami olyan helyre kéne rakni, hogy átjön a medvedisznó ember és rögtön meghal. Rögtön meghal? Meg lehet oldani. Úgy lehet megoldani, hogy ilyen lávát kell úgy önteni, hogy a végén éppen úgy csak kifolyjon, és valamit kell alá tenni, valami dolgot, amivel csak éppen átesik rajta a disznó ember, és meg... Bár nem tudom, az lehet, hogy tűzálló, nem? Mégis ott lakik lent. Kikísérletezzük. De lehet, hogy tényleg érdemes ezt egy kicsit távolabb rakni. Ezt egyébként mondták is, nem? Amikor csináltuk. Ja, hogy ne a ház. Ne csináljátok a szobába, de az ott jó lesz az a nappali mellett. Nem mondd meg nekem, hol csinálja meg, hol ne. Ja, így van. Appaliba lesz a portál, akkor ott van. Itthon is ott csinálnám. Ennyi. Ide rakok ilyen izéket. Akkor már jobban megy a dolog. Mindjárt kész leszek a toronnyal. Le lehet bontani az állványzatát. Na. És mi fogyott el? Deszkán. Megjáratod Pistát? Dupla kerítés, dupla kaput csináltam, és azon ki tudott jönni. Ó, szuper, kifejlesztetted. A kerítés, azt hiszem az ajtót is lehet így duplikálni magasságba, ha jól tudom. Mindjárt is csinál. Ambíciód. Pista teljesen biztonságban, mert csak tényleg azt kéne, hogy egy kicsit tudjam mozogni és ott benügetni, meg ilyenek. Ó, akkor ide is kellene ilyen bi... Nem tudom lerakni, mert ha megnyomom a jogomot, akkor kinyitja a kaput. Ja, akkor ezt lehet, hogy nem lehet emelni. Viszont azt megtehetnéd, hogy mondjuk fölülre raknád a kaput. Na, megvan szerintem, megvan a módszer, ja, meg is van. Jaj, mit csináltam? És így is ki tud jönni? Ja, szerintem így is ki tud jönni, Pista. Így szoktak trükközni, azt hiszem valami ráccsal, hogy ez működik ez a dolog. Mondja, hogy nincsen csáka, nincsen baltám, úgyhogy kézzel kell kiütnem a blokkokat. Szemre. Már. Köszönöm, is kéne kiütnem. Hogy néz így ki, hadd nézzem. Hola. De miért ilyen nyomorult ez most? Nem értem. Na jó, ez itt nem. Nem az igazi. Azt is csinálhatod, hogy ide a második szintre rakod a kerítést, ide a felső részre, ide a fölülre. Nem az alsó szinten, hanem itt fölül zárod, mert Pista alul nem tud kijönni elvileg. Annyira nem intelligens talán. Lekúszik a ló. Nem tudom, de hogyha homokot rakok alá... Pista alá? Ja, izé alá. Menj innen vissza! Menj vissza! Fúj, Pista! Menj már vissza! Ürödni akar csak. Rakjak oda? Vagy a Pistát visszatartom addig itt. Maradsz, Pista, itt. De látod, ilyen hülyén rakja le. Ez nem jó. Nem látom a Pistát háttal tartani. Ben vagyok Pista fejébe. Na jó, mindegy, hagyjuk. De rakod simán. De miért ilyen fel? Miért így rakja le ezt a kerítést? Lehet, hogy nem engedi úgy, hogy két ajtót egymás mellé. Ez előbb úgy volt. Az előbb engedte? Hát ez... És hogyha így rakod rá ennek a falára, akkor is felé rakja le? Hogyha ide célzod a kerítés falára, lövöd rá. Úgyis. Hát végül is mindegy, Pista nem tud így se kijönni, nem? De ez nem szép. Végül is azt is meg lehetne úgy is csinálni, hogy most csak mutatom, hogy ide raksz így egy ilyet, meg ide, mondjuk. Így, és akkor ebbe be lehet rakni két sima ajtót. Vagy így. Ehhez mit szólsz? És a tetejére lehet rakni fákját is.
Talán nem is kell akkor ilyen kettes magasságú, lehet, hogy a utolsót azt le is lehet ütni róla. És te úgy nem fér ki mi, hogyha ha fölül bezárjuk. Hát én szerintem így se fér ki egyébként. Látod, én se tudok ezen átugrani. Nem, mert meg másfél blokk magas, úgyhogy nem lehet átugrani simán. Kell mindenképp valami. Nem megyek aludni, mielőtt átjönnek megyek, a zombi balac. Megyek én is. Remélem, hogy ezért. Most nincsenek zombi balac emberek, úgy néz ki. Nem, olyan Pistát nem eszik meg a zombik. Pistát nem féltem, tud vigyázni magára. Helyes. Nagyon. Lehet, hogy csinálok neki egy kis tetőt is. Hát egyébként meg gondozod a lovat. Jó, hát nekem is kell valami hobbi. Persze, te lehet ilyen vizel lesz, ilyen állattartó, meg ilyen termelő. Hú, de bátran felfutottam itt pedig tele lesz creeperrel, nem? Hogy szokott lenni, kettő robban be neked ilyenkor reggel? Általában igen, de most nem fog, mert most nem vagyok olyan helyen, ahol számítanak. Majd olyankor, amikor véletlenül valamilyen izé helyen leszek. Jó, szerintem ezt a tornyot én elfogadom, ugye nem látom messziről, mert nem tudok röpülni, de nem tetszik ez nekem. Bebontom itt az állványt. Okay. Meg ott izélsz, ott a torony tetején vazeg. Utka csak körbe. Most bontom az állványzatot, ez a legizgalmasabb része. Kibontom-e magam alól a földet, mondjuk. Nem megyek legyűjtögetni a homokot, vagy mi ez. Földet. Kapott az ásom is. Ó, milyen jól néz ki innen a mezőgazdaság. Toronyból. Igen? Torony magasan, ez a legjobb farma környéken. Kettőig megy át, nem tudom, inkább... ez így. És nyereg nélkül ültél rá a lóra egyébként? Először nyereg nélkül ültem rá a lóra, aztán valahogy előhoztam egy menüt, ahova bele rá lehetett rakni a nyerget, de nem tudom hogy. Szerintem lehet az erdetűvel. Ha nincs nyergünk, akkor nem lehet rajta lovagolni, mi? Akkor rá lehet ülni, csak ja, nem lehet menni. Akkor nem megy irányba, mindenfele megy. Milyen lett a torony? Teteje távolról látszik, talán Pistán túlról. Nem látszik a teteje. Ahogy nem látszik a teteje, egész jó kupos lett. Ugye? Hát, mit akarsz kompenzálni, Scoot? Mondd, hogy ez egy creeper. Jó, csak kérdem. Jó, hát nem tudom, ez most tényleg érdekes volt, hogy egy toronnyal kezdtem. Most már nyitom, hogy még nagyobb lesz, és vastagabb. Az egy ilyen szögletes valami lesz, az másfajta terveim vannak vele, de majd lehet, hogy az is hasonlít a főnk mindenre. Szépen lassan eltűnik a régi házunk arculata. Teret nyer az új. Na, ez tök jó szerintem. Van egy ilyen skiccem, amit kitaláltam, így egy alapterületre, és azt nézegetem közbe. Na, itt lesz az oldala. Azt mondja, hogy három az ajtó, kb. 3, nem. Legyen inkább 5. 2, 3, 4, 5. És akkor innen megjöhet a másik házikó rész. Hány ilyen ilyen zombi spam pont van egyébként ezeken a helyeken? Mint a melyikre gondolsz, mint a csontvázas? Mint ami lent van, aha. Hát ez végül is ahol ezek keletkeznek, ezek az élőlények, ott mindenhol van valahol egy ilyen. Elég nagy, ezt nem tudom tudományosan mekkora területet fog le egy ilyen spawner, de sok van. Egyébként is ilyenekben van általában a moháskő, ilyen kis házikóban lehet megtalálni őket, a barlangok mélyén általában ott vannak.
nem nyílt terepen. Az egy jó kis cucc. Most egyet mászol, egyet? Vártam fel. Igen, fölmegyek, szedek még ilyen izét, mert nem akarom lenyírni a saját cukor vagy nádunkat. Na, hát te is áttérted már. Én is úgy vagyok, hogy nem akar, még a környezetemet csak akarom elrondítani, nem onnan fejtem a követ, ahol éppen látszik. És úgy vagyok vele, hogy inkább próbálok még keresni valamit. Nagyon helyes, nagyon helyes. Nagyon jó hozzáállás. Így jó lesz. Itt lesz az ajtónk. Kéne birkákat is tenyészteni. Hát azt is lehet, sőt, színes birkákat is lehet, az jó móka, hogy már eleve megszínezni őket, úgy tenyészteni, ilyen színező anyagokkal. Lehet narancssárga, mindenféle birkánk. Ami aztán nem tudom mire jó, de lesz akkor mindenféle színű gyapjunk. Hát erre nagyon nincsen víz, erre nem megyek. Szerintem, hogy erre nagyon nincsen igény. Színes birkára. Nem, hát az érdekes lehet egyébként. Imán. Színes birka tenyésztés. Nézzük, ide rakunk egy ajtót. Kicsit átalakítom úgy, hogy még lehet. Pont úgy jön ki, képzeld a régi ajtók, hogy még lehet használni a házunkat. Tökéletes. Úgy közben már egy díszlet megépül elé, mint hogyha ilyen díszlet terv lenne ilyen vonalba. Most meg égetnem kell ki egy csomó követ is. De még van homokkő. És már nálam maradt az egyik ajtó, de nem hiányzik? Nem. Nem? Jó van. Majd úgyis, rak be valamelyik táskába szerintem, hogyha helyet foglalja, mert úgyis majd amikor birkát fogok tenyészteni, akkor kell még kerítés, meg ajtó, meg minden. Oké. Okay. Remélem már eljutok olyan szinten, hogy oldalt is ki tudok alakítani ilyen állathelyeket. Szerintem azt a tavat ott előttünk én ilyen be fogom vonalazni majd. Lehet, hogy ez az előttünk lévő tó, ez eltűnik. Marad igen, tó, hát egy szép tó. Kell ilyen csíkokat húzni majd bele. Azt terveztem. És a növénytermesztés is majd automatizálhatjuk azt. Azt még egy kicsit ilyen dombos részre kell tenni, de nem vészesen nagy dombra. De még ebből is ki lehet alakítani simán ezekből a csíkokból. Most jött eszembe tényleg, hogy igazából tök mindegy, hogy hány csíkot húzol te, mert mindig van vízblokk alatt. Szerintem az alatta lévő vízblokk is jó. Igen? Hát én úgy gondolom. Mert mégis alulról éri vízblokk. Ez most jó kérdés, ezt megint csak valami guru tudná megmondani. Berakok égni egy csomó. Majd, hogyha idáig eljutnak a videóba, akkor megválaszolják. Ja. Azt mondja, a zúzott követ szénnel fogok vegyíteni. Egy nagy robbanás lesz. Ó, itt égettél már eleve ilyen köveket, tök jó. Igen, bedobtam párat, nem tudom, hogy mennyi sikerült azt. Elhasználhatom? Persze, csak azért, mert tudtam, azt mondtad, hogy kell majd, aztán benne, hogy ad égjen. Ó, szuper. Van is ilyen zúzott kövünk, hát meg van egy ládányi benne a kőbányába. Én is akad, úgyhogy nem lesz ezzel gond. Azt találtam, hogy abból szebben néz ki. Oh, mit találtam? Mik ezek? Valami tököt találtam. Létezik olyan, hogy megfaragott tök? Hát ilyen az arca van, nem? Igen. Aha, igen, abban lehet töklámpást, és az állítólag jobban világít, mint a sima. Ezt szedjem ki? Üssem ki? Persze. Sőt, ültetni is lehet, abból is lehet magot is előidézni, úgyhogy az egy olyan, mint a dinnye ugyanúgy üzemel. Egy újabb farmer cuccot találtál. Nagyon jó. Alakul a gazdaság. Hoppá, kapta egy nyíltörést. Recsent egyet a lábam. Inkább a izéket csinálnám. Ezeket a... nem tudom... mennyi ló. Kéne izé nyereg. Nem lehet nyerget előállítani? Nem találtam a izébe. Hát ha nem találtam a leírásba, akkor valószínűleg szerintem nem. Majd rákeresek mindjárt neten. Biztos, hogy lehet valahogy. Csak találni lehet. Tényleg? Sok ilyen dolog van, ezért is például azt a szárnyat is, amivel repülni lehet, azt se lehet csinálni, csak valahogy elérni. Valamilyen módon. Nincsen sehol ilyen magas akármi. Hogyha azok elkezdenek ott beindulni egyébként, azok ott, amit hazavittem, akkor jó sok ilyen... nem is tudom, hogy kell-e majd annyi. Ilyen nád.
Cukornád? Elvileg a cukor, az azt hiszem valami komponense az ilyen lötyiknek, úgyhogy az kell. Hát meg a cukor kell a papírhoz, a könyvekhez, a könyvespolchoz, ahhoz meg a könyvespolcoknak kellenek az encsantoláshoz, meg ilyesmi, és az a könyvek Igen, kellenek. pont papírhoz akarom ugye felhasználni. Ja, meg a izéhez is kell, elengedhetetlen a tűzijáték rakétához is. Te azt meg szeretnél. Hát Így igen. van. Hát meg kell ünnepelnünk a házat, ha egyszer kész lesz. Nem ússzuk meg. Ó, lehet el kéne indulnom hazafelé. Pedig már. Még nem. Hát igen, de nagyon-nagyon-nagyon messze vagyok. Ja, Szerintem. megint elmentél. De lehet, hogy visszatértem, mert ez ismerős nekem. Így körbejársz, az is lehet. Benne van a pakliba. Nem nagyon figyeltem, merre megyek. Úgy is kell kalandozni. Csak a sivatagban vagyok most, tudod, és... Ja, az ott veszélyes lehet. Nem szeretem ezt a Design. sivatagot. Egész jó lesz ez a torony, most meg kezd tornyot ölteni, torony alakot ölteni. Esteledik és fura hangok vannak, úgyhogy mindjárt. Á, itt is, itthon is vagyok pont. Nem mit szólsz az új bejárathoz? Mindjárt jövök, mindjárt nézem, csak most úszok át. Na, ezért jössz onnan, ahonnan az első körbe? Ennyi lett volna a második rész, remélem tetszett mindenkinek, és nem sokára jön a harmadik is, úgyhogy ha kíváncsiak vagytok rá, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le a tartalomról. Sziasztok!